Sziasztok, srácok, én Kolos vagyok, és ebben a videóban itt lennénk a Stumble Guys-ban, amiben bejött ez a Mr. Beast Olympiad, ahol nem tudom, hol kell ezt megnézni, itt, ahol ha eljutunk 3 körig, azt hiszem, akkor kapunk egy szuper király speciális Mr. Beast-et, de először is pörgetnék egy free-t, itt is van. És egy jó kis speciál már az elején. Ó, nem. Nem baj. Én meg vagyok elégedve 5 gemmel is. És akkor, ha nem zavar, én el is kezdeném. Itt is van. Belépek. És remélem elsőre meg lesz ez a csodálatos karakter. Elsőnek beadja a Mr. Beast új pályáját. Mennyien vannak ez a speciális skinne, úristen. Ennyien, jó, az megvan, hogy ilyen sokan nyerték meg, de hogy minden kis special-lel van, ráadásul ugyanazzal a special-lel. Hát ilyet én még nem nagyon láttam itt a Stumble Guys-on belül. Vagyis de, láttam már. Ezt itt szépen megcsináltam. Jöhet ez a rész, amit én személy szerint utálok. Nézd meg, hol csalja le a bátyja. Mindegy, én nem fogom lecsalni. Én innen megyek akkor is. Bakker, most váratni ezt meg. Jó, ez már itt volt. Az jó. Jó. Nem már! Bakker. Ez nem jó, én pedig elsőre akartam volna megnyerni ezt a csodálatos special Mr. Beast-et, de látjátok, ez nem nagyon fog nekem menni. Főleg így, hogy pékelevű vagyok. Na, megnézem akkor innen. És mennyire nehéz a dolgom. Hát innen sem túl könnyű. Megnézem innen. És nem sikerült elsőre. De nem tudom, hogy meddig kell hozzájutni. Micsoda? Micsoda? Elég csak játszani vele egyet. Várjatok már, srácok. Várja. És igen. És itt van a special Mr. Beast. Jaj, de jó, végre. Akkor én most kipróbálom ezt a Block the Endless-t, hogy megy. El van terror. Akkor mindegy, akkor megyek tovább a Beast-esen. Ezzel a csodálatos special-lel. És nézzük meg, mi lesz velünk a második körben. És második... mindegy. Ezen a részen itt amúgy vigyázni kell, mert nagyon könnyű esni, főleg így. Miért lagol? Hát, srácok, ez nem tudom mi volt, de mindegy, örültem neki. Megint jövök fel. Megint jövök be. Erre fel. Oda át, jaj. Akkor innen ide, innen ide. Stumble Guys, miért lagolsz? Kérlek, hagyd már abba azt. Nem láttam még. Nem figyeltem.
Bakker. Jó, ez meg lesz. Innen már meg lesz, úgy érzem. Jó, ez meg lesz innen. Végre. Biz Games oda van írva. És akkor jöjjön is a második kör. Mennyi aranybízt van, úristen. Jöjjön ez az új pálya. Ezzel én még nem nagyon játszottam, de haverjaim szerint rohadt nehéz, meg ahogy most láttam, nekem is ez a vélemény jutott. De jelenleg ez még nem olyan nagy ördöngőség. És meghalok, ha kivi... Nehogy már itt szétkapcsoljon. Engem így kiütött ide. Hány pinges? Szóval csak nem kéne a krumplikra ugrani. Ahaha! Ha ez nem sikerül, az mind a lag miatt lesz. De ennyire... Nagyon... Hogy tudsz laggolni, játék? Szegény specialon. Nem baj, most még ezt megpróbálom. Aj! De ilyen nincs a világon, hogy ennyit laggoljon valami. Hát de van ilyen a világon, hisz most láttam. Jaj! Júj, ez legurított engem ide. De nem baj, megyek tovább. Bakker burrito! Ó, engem átvitt ide. Jaj, de jó, oké. És ez itt gondolom tűnik el alattam. Ó. Hogy nem szabad rámenni, értem. Ebből jó kis pirítós lesz. 100-szor sült. Már csak 4-en érhetnek be. Hát de ilyet. Srácok, ha szeretnétek még, hogy legyenek Stumble Guys-os videók, iratkozzatok fel a csatornára, és lájkoljátok be ezt a videót, mert ez nekem egy hatalmas segítség, és be sem értem. De nem baj, az a lényeg, hogy itt van ez a special, ezt itt majdnem begyűjtöttem, ahol lesz 10 gemem és 10 darab Beast tokenem, akkor még csak ezért játszok egy kört, hogy meglegyen, és remélem meg lesz. Gyerünk! Be is töltött. Nyilvánvalóan elsőnek a Mr. Beast pályáját adja be. Mert miért is ne? Akkor most kivételesen ide jövök. Jaj, de jó, ez is lagol. De 135 pinges. Ennek nem kéne így lagolnia, szerintem. De jó. Most srácok, ha nézhetetlen ez a videó, de nézd meg, ugrás közben is belagol. Átjutottam. Jó, itt már mindenhol lagol, de nem baj, megpróbálom én így is végigvinni ezt a csodálatos Mr. Beast-et, amúgy lehet, hogy pont a lag miatt fog ez sikerülni. Nem. Nem tudom, hogy miért lagol ennyire. Halló, játék. Élsz még? Ó, jaj.
akkor megyek itt. Miért? Ilyen nincs. Ilyen nem létezik. Ilyen nem volt még az egész Stumble Guys történetében. Ilyen lag. Most végre kifagyott? Ó. Oh. Hát, ja, legalább ez nem. Nem baj, majd a következő részben még folytatom ennek a farmolását. Itt van már ez a szuper speciál Mr. Beast. Sziasztok!